Nem lőd meg, az. Mert így is ingyen. Basszok a belesünk. How people can! Mit csinálsz? Te a kezedet letöröm. Most hol vagyunk? Tök sötét van. Ne ingatózz! De nem én, azt meg. Léget kap a hajam. Azt meg. Ludas Matyi! Veszed? Nem, bazd. Tényleg? De, csak kurva nehéz, hogyha valaki baszogatja ezt a szart. Anyád! Fú, de megverlek! Anya, ide rakom a tappancsomat. Fogj rá, tényleg nem üted a. Itt mi van? Ide ki lehetne szállni. De hogy meglepődnénk, hogyha beúrnak egy másik csónakba? Úristen! És a piroszka. Támad a farkas, Buti! Úristen, léget kaptunk! Ó, körmöm! Mit csinálsz? Letörtem. Szóval... És meg, mi vasz? Szóval te csináltad baszod? Nem, megy magától. Így bolyog? Azt nem én csinálom viszont. Tudtam, hogy nem kellett volna meggyőzni abba az embertől. Vége? Nem. Basszus. Hát még. Én már így unom. Hupik! Hupik! Jönnek a... Jaj, de tré. Én vagyok a picik, hupik! Megálljunk. Ne! Ott van Tia Mia, vagy Szia Mia. Megálltunk. De pont olyan a másik oldalon. Szia, miau! Állandó, dőj meg vissza! Persze nem megyünk. Várjál! Megálltunk. Várjál! Nem megy. Közben feltünk beszagadna, és lejön ide a Budapest. Vagy. Bazd még nem is középen vagy. Hát szarom le. Látom a hülye fejed. Húj, de jó, az mi ez a kis ajtóka? Mondom, hogy nem menj arra az oldalra, te állat! Én szeretem ezt. Maga! Ez kik? Ja, ez a hófehérke. Hófehérke, Hókefélke. Morgó, Tudor, Vidor, Szondi, Koga, Áci! Hát ez szép. Ilyen tiszta vagyok! Fog meg a karak! Tiszta vízre, hogy kimegyünk, hogy megöllek. Addig de még túl. Mert elvisznek a húzigegyből. Figyelj, már látom a végét. Bármint jönnek. Virálat, én itt elősödek, te mit fogod? Nem már! Jó, tudorgok! Bubó. Bobo! Ho, doktor, Bobo! Én nagyon kész vagyok. Nem kellett volna energiát. Itt az. A Dumbo, nem a, hogy hívják már el? Dzsungelkönyve. Hoppá. Kicsit lelassultunk. Hát jó, hát mindjárt akkor... Utolérlek mindjárt. Dolgozapszak. Tam-tam dob kéne, és akkor így dobolnék, te meg úgy izened. Jancsi. Ja. Csak pont fordítva. Hogy? Hát, hogy én dobolok, te meg csinálod. Na jó, tételzik, mert jobban tud dobolni. Én tehetségesebb vagyok dobban. Jézus! Kár, hogy nincs fény, mert ezt nem vettek ebből. Pont a végén burulnak be, akik sokan nézik.
És fény. Kicsit összeízeltem a felsődet, bocs. Ó, itt egy mellékágzás. Menjünk vele. És a fény. A fény. Na!